Na, sziasztok, én 882 vagyok, és ez a Legendgames sorozatunknak a harmadik része lenne, és itt van valami Roleplay 03. Sziasztok! És egy pillanat, mindjárt jövök. Nevezetű mappon leszünk. Remélem meg tudjuk nyerni. Hát jó. Kezdjük is el. Igen, bocsánat a háttérzajokért. Az nem Itt is vagyok. Mi van? Semmi. Lehetett hallani? Egy kicsit. Mit? Hogy ordibálsz. Nem érdekel. Mindegy. Majd azt a részt kivágod. Menj ma, ember! Akkor ne állj belém. Amúgy van vándorfalusi, az a gond. Van? Van. Oh my god. Adj bronzot. Ne, kiesett a bronz! Azt hittem leeső. Ne! Én leestem. Visszabuk. Jó, szétlagoltam magam. Lökkél lehet. Köszönöm, hogy megböltél. De megmentettem a cuccémat. Igizé. Jön a zöld. Igaz, mit írunk. Ugye be van fedve ágyunk. Hát, megnézem. Kétséges. Hát, nincs. Ja, akkor figyelj, mert alulról megyek pirosan hozzá. És fölülről meg kettő zöld. A kettő zöld. Mi? Hallod? Szazbi. Nem szólsz, nem vettük észre. Gyorsan! Elfedem az utat. Egyet lelöktem. Vigyázz! Itt van. Butikavok. Áj, szétüdött ágyunkat. Jönem! Kiszedte a lépcsőt. Gyere gyorsan ide! Én itt vagyok, öljük már gyorsan meg. Ennyi. Én szedtem le. De PLS, hagyd oda a kardot. Én öltem meg. Itt nincs. Istenem. De add már oda, te csicska. Megöltek. Szétütötték az ágyunkat. Hát, ezt mind magadnak köszönheted. Miért? Nem tudom. Ott van kint. Gyere, ne menj ki, gyere. Affoljunk be. Vagy kempeljünk be. Gyere. Hova? De Hát ez az első, de egy ilyen kempelős. Videós. Videó. amúgy neked van kardod? Hát, nincs. Van egy ötletem. Nem be kéne fúrni magunkat. Nem pont úgy gondoltam. Gyere, essél le ide. Nekem kéne venni egy kardot. Jó, hogy mi csak egyes szintűek vagy. Ja. Miért nem fejlesztünk? Veszek neked is egy kardot. Jó, fejlesztettem. Vettem kettő kardot. Jó, gyorsan gyere.
Tudod, ahol ilyen alagutat ástam? Akkor bemehet. Esély már le! Nem tudom, hogy hol vagy. Te itt vagy? Na gyere, gyere, gyere! Várjál, ott akart. Shifteljünk állandóan. Gyere ma, ide ki, gyere. Jó, falasz be. És most hová megyünk? Nem tudom. Jó, az jó. Aj, csak a sárgáknak van ágyuk. Várj, Joló, gyere a másik fele. Hát az szép volt. Elbukott alattam a blokk. Lásd? Aha. Amúgy itt van a szigetünkön kard, egy vascsáki, meg 24 rész. Én elbújtam! Oké. Na, hát jövünk vissza a következő irányba. Hát vissza is tértünk a vágásból. Pont most kezdődött el. Megint a táborok nevezetű mappon fogunk játszani. Ójaj. Nincs vándorfalusi szerencsére. Nem vettem egy új effektes, vettem egy effektet. Nem írom inkább ki ezt. Már kopi lenne. Még kettő vas is fejlesztek. Még egy vas is fejlesztek. Oké. Szerintem most nincsenek olyan brutális nevek bent a arénában. Na már, jöjj! Na, végre. Leblek. Oké. Fejlesztettem. Oké. Gyere közép. Könnyű azt mondani. Mész, be vagyunk építkezve. Vagy most vagyunk beépítkezve. Hát jó, de szettem nincs. Nekem sincs. Mi lettünk elsők, akik fejlesztettek. Nekünk még kardunk sincs. Most nekem. Nekem sincs, nekem csak egy kilökős botom van. Várjál, mi piros? Nem. Oké. Lelöktek. Killaura! Antiknobek! Te? Nem. Hallod, én killaurazzak. Most komoly. Várjál, mi milyenek vagyunk, sárgák? Aha. Jó, jó. Nem ma! Mi hozzánk fekete autó. Deluxe. Mi jön? A Deluxe-ra mondtad, hogy Antiknobek plusz Killaura? Lehet. Hát, mert én úgy vettem észre, hogy ez Killaura. Úgy aztán lehet, hogy csak K-Press. K-presser, a K-presser az nem üt önmagától, az üt önmagától, de be kell állítani azt. Hogy nem úgy, hogyha arra nézel, amerre üt a Killaura, meg arra nézel, arra üt, amerre a player van. Érted? Ah. A kékeket gózzuk, mert ők csak 3-on vannak. Megy oda egy piros. Üssük ki a sárgák ágyát. Ez nem volt vicces. Igen. Csak egy kicsit kétszer. Hát igen. Jól mondod. Vettem blokkot.
Megyünk, támadunk akkor a kékekre? Várj meg közép. Oké. Hol vagy? Most jövök be közép. Na. Ott a kék a kutyánál. Vigyázz! Ó, hátad mögött. Láttam, hogy jön. Mindegy, az elfut. Itt egy kék, itt egy kék! Az egy kicsit se repült el. Az igen. Gyere, gyere vissza. Go, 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 go. Most egynek nincs cucca. Egynek van cucca, egy meg nincs otthon. Bocs. Fölülről támadok! Kicsaptam. Neki Fölülről! egy és fél szívám, és 2 szívám van. Hol vagy? Ja? Fölül. Ja. Ne! Visszabaggoltam. Tolkani cuccot. Mögötted! Jó, ez a kardölég! Jó. Oké. Lelöktem. Vigyázz. Ne oda raktak a sínt. Szerencséjük van. Nem a... Jó, van le. A double click be van kapcsolva, nem tudom. Gyorsan gyere, Neuer! Jó, jövök, csak most engem... Gyorsan! Engemet Hullok. látták. Nem hulloztál. Építs föl. Még blokkot is adtam. Mindegy. Pirosok így besétál így aranya. Vasút, nem tudom. Besétálom és kiüti a ágyukat. Kiütötték? Nem ütötték még. Ja? Inkább kikapcsolom most a clickeket. Már Bedwarsson nem igazán jó. Clickhacket? A double clickek. Amúgy jó, hogy videóban mondod. Hát csináltam róla már egy videót. Azt is majd fel... Igen, leble! Szóval- Hát az átütött egy kicsit a blokkom. Most gózzunk, már leblek, az most el van foglalva. Nekem kéne... Mi az? Ugye mi csapatunk van a legtöbben, de én még a fekete autót is már láttam. Ja, a fekete UFO. Ja, Most te meg autót mondod, jó? tudom. Ja, izét nem látom még a Forever PvP-t. Forever PvP-t én már láttam. De te is láttad. És te írtál rá, hogy... Izé. Nincsen blokkom, segíts már, gyere a kékekre. Én nekem csak egy kardom van. Lóv! Hoppá, bocsánat. Ezt lehetett hallani, hogy lepottyant a mikrofonom? Hát, egy kicsit. Akkor ezért bocsánatot kérek. Jó, most go kék. Egy sincs otthon. Ja, de egy otthon nincs. Ja, mert nálunk van. Tényleg? Az a leblek, vagy milyen neve? Igen. A másik meg nincs is itt. De hogy ott van a... Vigyázz, Joló! Ki tudod írtani, Joló? Nem. Már. Ez be van fedve? Jó, oké. Felülről? Igen. Az igen, az hogy vett észre? Jó van, elmenekültünk. Nekem csak egy vas kell, és kb. 31 blokk, nem, 32 bronzblokk.
Igen. Itt van alul. Mibe vakontkozol? Akkor mi? Ott van egy, jön. Látom. Akkor írtsad már ki. De nem tudom, már csak egy csákunk van. Figyeljetek. Úgy ez nem ér sokat magadból. Jaj. Bocsi. Azaz Leesett. leugrott. Kell. Ezt én kiszedem ezt a néhány blokkot, mert nekem az kell. Jön mi hozzánk Balukába. Hát az már nem sikerül. Jönnek mi hozzánk a Rúrról Balukába. És már hol jár? Átjött a blokja. Ahaj, pont mellé estem. Mondjuk, hogy rásünk, meghalunk, szóval mindegy. Azaz. De azt ott nem fogjuk tudni megölni. Te rajtad múlik, Joló. Én alulról támadok. Kell egy csáki. Próbálom kivédekezni. Mondjuk én nekem támadt egy ötletem. Úgy piros, ha menjél gyorsan! Gyorsan menjél, piros. Hát én Balukát akarom kiszedni. Mert menjél piros, ha már egy van otthon. Akkor menjél te. Én is figyelek ágyon. De ne, én majd kiszedem a Balukás. Ott van, akkor Akkor szedjed ki. ennél még lejjebb kell menni. Fel ne orozzál. Már látom a útját. Richard, Már ott jár fönt. Neuer. Ott van. Hol? Áú, de bevággoltatott. De mi ez? De lag. Hallod? Bevággoltatott a fölötte, nem. Jó, kiütötték a ágyunkat. De nem baj, még megnyeressük. Ennyi. Viszont akkor én innen nem tudok följutni, csak úgy tudok följutni, hogy Nem baj, akkor maradj ott. hát maradok itt. Nehogy leugorjál. Mert már csak egyet kell megölni. Nem, én megyek a miden Balukába, midre. Hogy fölmenjek. Csak hogy tudnám, hogyan ment föl. Fölépítkezett. De nem mi hozzánk. Azaz, hogyan ment le ide. Ő náluk nincsen a piros. Hol van? Amúgy nekem megvan ellenséges bolt, azért tudok náluk vásárolni. Soulkiller azt hiszem, hogy középen van szerintem. Na, már mindjárt fölérhek. De a Soulkiller középen alul van szerintem. Látom a útjat. Hogyha az a út. Jól megy az. Majdnem lesétáltam. Feljöttem Balukából. Hallom, hogy Én kiütöm a zöldek ágyát. Soulkiller 11 méter. Ennyi! GG. Kiütött ágyom
megnyertük. Hát ez jó videó volt. Na, ez a videó ennyi is lett volna, én 82 voltam. Ha tetszett, iratkozzatok fel, lájkoljátok, és itt volt velem 03. Sziasztok!